Ebben a videóban megmutatom nektek, hogy tudjátok kirakni a 3x3-as Rubik kockát a legeslegegyszerűbben. Először is alaposan összekeverjük, és utána úgy tartjuk, hogy a fehér legyen felfele. Itt ki kell raknunk a fehér keresztet úgy, hogy ezek az élek is jó helyen legyenek. Például itt van a zöld-fehér, azt odaforgatjuk a zöld alá, és felforgatjuk. Így a zöld jó helyen lesz, és a fehér is. Például itt van ez a kék, ezt egyszerűen lehozzuk. Itt van, kék. Utána, mivel ide szeretnénk berakni, felforgatjuk, akkor mellé kerül, és felforgatjuk a helyére. Megkeressük például a narancssárgát, az itt van, beforgatjuk a helyére, és felforgatjuk. Így ez is megvan. A piros az itt van, akkor ezt lehúzzuk, elforgatjuk, visszatesszük, odaforgatjuk alá, és felfordítjuk. Így kész lesz a fehér X, és az élek is, úgyhogy jöhetnek a sarkok. Betesszük a sarkokat a helyük alá, például itt van ez a fehér, piros, kék, és azt ide szeretnénk berakni, tehát úgy tartjuk, hogy alatta legyen. Itt elforgatjuk balra, lehúzzuk, vissza és fel. Így be is került. Itt van a fehér, zöld, piros, berakjuk maga alá, elforgatjuk, lehúzzuk, beilleszt és visszahúz. Itt van a zöld, narancs, fehér, berakjuk maga alá, elhúz, le, vissza, fel. Az utolsó sarok az alul van, azt úgy tudjuk feltenni, hogy berakjuk maga alá, ugyanúgy, elforgatunk alul kettőt, le, vissza, fel. És utána bekerül maga alá, és csak simán felrakjuk. Ha ezzel megvagyunk, akkor kijönnek ilyen kis T betűk. Ezután ezeket az éleket fogjuk berakni a helyére. Keressünk egy nagy T betűt, például itt a T, és itt van alatta a narancs. Akkor ezt ide szeretnénk ugye berakni. Ezt úgy tudjuk megoldani, hogy elhúzzuk az ellenkező irányba, le, jobbra, vissza, akkor ez a helyén lesz, és innen berakjuk maga alá, elhúz, le, vissza, fel. És akkor ez be is került a helyére. Itt van még egy nagy T betű, alatta a zöld, az ide megy, ellenkező irány, le, jobbra, fel, megvan a szimmetria, és berakjuk. Mivel most ezek fel vannak cserélve, bár így tartjuk a kockát, és lehozzuk az egyiket, ugyanezzel az algoritmussal, és kikeressük a nagy T betűt, ide szeretnénk berakni, ellenkező irány, le, balra, vissza, megvan a szimmetria, és beillesztjük. Megkeressük az utolsót is, az itt van, és ezt is jobbra, le, jobbra, vissza, megvan a szimmetria, és csak simán beillesztjük. Hogyha ezzel megvagyunk, akkor észrevetjük, hogy kész a kocka egyharmada. Ilyenkor a sárga X jön. Ezt úgy fogjuk kirakni, hogy ha csak egy van, akkor tök mindegy, hogy tartod, ha egy vonal van, akkor is tök mindegy, hogy tartod. Megcsinálod a következő algoritmust. Fel, középső fel, balra, középső le, balra, középső fel, balra, középső le, balra, középső fel, balra, középső le. Így megkapjuk ezt az alakzatot. Ilyenkor úgy kell tartani a kockát, hogy fel és balra nézzen a helyén lévő él, és ilyenkor megint megcsináljuk ezt az algoritmust. Középső fel balra, középső le balra, középső fel balra, középső le balra, középső fel balra, középső le. Ki is rakódott a sárga kereszt, utána ezeknek az éleit fogjuk helyre tenni. Megkeressünk egy olyan pozíciót, amikor kettő jó helyen van. Ha két egymással szembe lévő van
jó helyen, akkor a következő algoritmust kétszer kell megcsinálni. Ebben az esetben, hogy csak ezeket kell felcserélni egyszer, és úgy tartjuk, hogy az előttünk lévő lesz rossz, és a tőle balra lévő. Az algoritmus a következő. Bal fel, 2 balra, bal le, 1 balra, bal fel, beilleszt, és lehúz, és még 1 balra. Itt észrevetjük, hogy ezek is kirakódtak, és már csak a sarkok vannak rossz helyen. Ha nincs olyan, ami jó helyen van, akkor tök mindegy, hogy tartod a kockát, és megcsinálod ezt az algoritmust. 2 fel, balra, jobb le, vissza, ez le, ez balra, fel, beilleszt, vissza. Most már észrevehetjük, hogy ez jó helyen van, csak nincs jól elforgatva, de ezt mi most nem nézzük, ezért úgy tartjuk, hogy a jó helyen lévő a jobb felső sarokban van, és ezt megismételjük megint. Most már mindegyik jó helyen van, és egy már jól is van beforgatva, ilyenkor úgy tartjuk, hogy az L betű jöjjön ki. Ilyenkor azt kell csinálni, hogy bal fel, 2 balra, bal le, balra, fel, balra, le, jobb fel, 2 balra, le, vissza, beilleszt, le. Ilyenkor 2 lesz nagy valószínűséggel jó helyen, csak nem lesz beforgatva, vagy 2 keresztbe lévő, olyankor úgy kell tartani, hogy a bal felső és a jobb felső van rossz helyen. Megcsinálod megint ezt az algoritmust, és a 2 lesz. Így. Ilyenkor úgy tartod, hogy a 2 rossz helyen, vagy rosszul beforgatott van a bal oldalon, és ugyanezt megcsinálod, hogy bal fel, 2 balra, le, balra, fel, balra, le, jobb fel, 2 balra, vissza, jobbra, fel, beilleszt, vissza, és ezt még egyszer. És ki is fog rakódni a kocka. Iratkozz fel, és lájkolj!